Sziasztok emberek, én Anusik is üdvözöllek az első videón, valószínűleg az első videón, a Pool Days on the Minecraft, de valószínűleg más lesz a neve a csatornán, de Minecraftos első videó. Welcome to Find the Butter. Itt van, igen, aki szeretné majd elolvassa, igen, ez egy parkour map, igen, itt van a cucca, és akkor startoljunk, és várjatok, ezt elfelejtettem beállítani. Hol is van a másik izé? Itt. Talán, és akkor az F betűt megnyomod, mondom az F betűt megnyomod, itt ilyen nincsen. F. 1000. Na, így már jobb. Igen, igen. Oké, akkor arra nem megyünk. Arra se. Na jó, ott már van valami. What? What? Ha jó. És látom a mappot. Jó, hát akkor game mode 1. És akkor start, és akkor game mode 0, spawn point, és spawn pointolni fogok, ezt szokjátok meg, mert mondjuk ha már ideig eljöttem, akkor spawn pointolok. Fú, ez az egér érzékenység. Na most nem tudom, hogy lesz ott valami. Hát most ez nem tudom milyen parkour map, de ja. Hát ez nehéz. Na jó, ha... Hát jó, inkább menjünk a másik irányba, azt majd visszajövünk legfeljebb. Yes, jó, ide is spawn point. Nem, én innen. Szavasz. Nem tudom, hogy el kellett oda menni, de amúgy ott van egy chest. Hoppá. Rezgett a telefonom, sorry. Nem, ezt én nem. Ja, erre. Vagy merre? Jó. Nem tudom én. Ja, lehet, hogy ott olyan izé lett volna. Olyan védelmes tudsz, na mindegy. Most ez egy rövidke videó lesz, hogyha minden igaz. Ó, szia. Ja, az ott a... És itt nincs semmi, mi a jó Isten? Ne basz már fel. Akkor csak itt ilyen cucc volt. Bónusz. Azért láttátok, mit toltam. Sorry, elszóltam magam. Mi? Ja, hát ide tettem. Az ilyeneknél mindig rakok, sorry. Hát akkor mégiscsak arra kell menni, amit utálok megugrani. Nem, ezt nem tudom megugrani. Jó, meg tudom, csak... Meg lehet, csak nekem ez nem megy. Ezt ne... Itt fog szopakodni. De miért nem ugrasz? Lol. Jó, megvan. Nincs meg. Teljesen így kell. Na jó, még egy kicsit arrább és jó lesz. De... Jó, még párszor megpróbálkozok, ha nem fog sikerülni game mode. Esküszöm. De esküszöm, el fog törni a páncél. Hát ezt nem hiszem el. Jó, még 3-szor megpróbálkozok. És erre sikerül. Jó spawn point. Jó, cuccira eljövök. Hát, Nocsnak a fejét felveszem. Jó, hát arra nem hiszem, hogy egyet lehet menni.
ne szapakodj, hogy ezt nem lehet kinyitni. De. Hallod? Ezzel most jó leszek. És ilyenkor meg persze megugrom. Hát menjünk akkor erre. Jó, ide leteszek egy spawn pointot. Ott van egy chest, leszarom. De most én megugrottam könnyen, mi a fasz? Már bocsánat. Apple, érted, egy Apple? Most azt se tudom már hol vagyok. Jó, erről jöttem, jó. Vagy nem? Tök mindegy, akkor erre jövök. Profin jumpolok azért. Most nem tudom, hogy merre kéne elmenni. De én arra biztos nem fog menni. Az is 100%. Nem fog megint ott izélni. Amúgy meg ennyi, itt kijutok. Na ne. Na ne, na ne. Na ne, na ezt ne csinálja. Jó, innen könnyebb szerintem. Dead End Repent. Hát jó, akkor még megpróbálom, mert szerintem annyira nem volt hosszú ez a videó. Most ez nekem miért bugos, ezt én nem értem. Hopp, megint telefon. Na mindegy, hát akkor ennyi lett volna. Most nem tudom még hol lehet a chest. Ezt nem tudom, hogy hogyan jöhettem el, mondjuk így innen. Igen. Oké. Még hol volt chest? Itt. Na hát a kösz. Itt is volt. Jöjj, még arra el lehetett volna menni. Mi van? Labirintusban voltam? Ja nem, onnan jöttem, oké. Hát akkor ja. Ennyi volt. Vagy mi? Nem. Itt. Hát oké, én azt hittem, hogy ez a vége, mert oda jött, hogy Dead End Repent. Én azt úgy értettem, hogy vége a mapnak, de hát akkor bocs, sorry, igazából ennyi lett volna a végén. Nekem alapvetően nem volt annyira nehéz jump, ilyeneket fogok valószínűleg kiírni, és nagy valószínűséget csak parkour map, de nem csak parkour map, hanem másfajta mapok, de általában parkour és hát nem tudom, én valamiért is szeretek parkour, nem szeretek, de az ilyen tényleg ilyen beverős fejet nem szerettem meg az én kerítésem, az ilyet, mint itt. Szóval én Andris voltam, és ez lett volna itt a parkour map, az első rész a Pool Days on the Minecrafton, de más lesz a neve. Én Andris voltam, sziasztok!